Sziasztok! Megint itt vagyok, és egy trükköt akarnék megmutatni nektek. Egy nagyon könnyű, és el fogom magyarázni. És kezdjünk is hozzá. Kell egy csomagkártya, és kell a 4 ász. Várjál, keressem még meg. Itt van. A 4 ász. Így, mutassam. Így, itt van. Látszódik. Na. Gondoljátok eztet egy háznak. Kicsinek látszik, de most ilyen. Gondoljátok azt, hogy ez egy ház, és a rablók bementek rabolni. Az egyik elmegy a pincébe, a másik elmegy a konyhába, másik fel a padlásra. A másik fent őrködik, hogyha jön a rendőr, akkor szóljon fel. Pont jött a rendőr, megjöttek haza is, akkor gyorsan csettintett egyet, és fújt rá. Persze a varázslóknak könnyű. Csinál egy ilyet, csettint egyet, ráfúj, feljött az egyik ász, másik, megyik, és feljött a negyedik ász is. Na, jöjjön a magyarázat. A magyarázat nagyon könnyű. Ez a legkönnyebb. Van még egy, de azt nem mutatom meg. Van még ennél még könnyebb. Kikeresétek bármilyet kikeresétek. Kikeresitek az 5-öst, a 10-est. Én most kikeresem a királynőt. Kikeresem. 3 olyan kell. Én most kikeresem gyorsan. Itt a másik. Hol van a másik? És itt a másik. Na. Kell a 3. Itt kell 3 kártya, csak egyforma legyen, ugyanolyan legyen, meg kell a 4, várjátok, mert elborul mindjárt a kamera, így, kell a 4 ász. A 4 ász tetejére ráteszitek az egyiket, a másikat, és akkor ti úgy mutassátok, úgy nyissátok ki, hogy egyik kártya fedi. Értitek? Én így mutatom. Akkor látszódik a kártya. Várj, hogy mutassam. Így. Nem látszódik. Na. Nem látszódik. Na. És ezt mondjátok, összecsukom, és bármit tudtok mondani. Mondhatjátok azt, hogy a börtönben van, az egyik lement a főszintre, a másik felment a második hogy is mondom, a sorra, másik, a harmadik, meg a tetejére. Ottan mennek, és ha találnak egy rendőrt, akkor csettintnek egyet, a varázslók azt tudják. Ha csettint egyet, vagy ráfúj, akkor egyből varázslat lesz. Ez bárhogy csak ha ráfújsz. Csak mindennek van egy magyarázata. Nem lehet úgy, hogy na, én veszek egy ceruzát, itt pont nincs kihegyezve, veszek ezt a ceruzát, és benyomom ide, és
eltűnik. Hát igazából nem tűnik el, hanem csak fogod. Így. És így látszódik. Mindennek van egy magyarázata. A kártyának is van egy módszere a varázslatnak. Értitek? Hogy most én veszek egy kártyát. A varázslóknak könnyű, ezt még nem tanultam meg, de meg fogom tanulni, és megmutatom nektek, megígérem, hogy ráfúj, és más lesz. Ezt is úgy csinálják, hogy hát most nem tudom elmagyarázni, mert nem annyira értek hozzá, de én is tudok varázsolni, még van is egy rádám, ami teli van mindennel, de minden varázsló felszereléssel. Higgyétek el, hogy én is varázsló vagyok, vagy az is akarok lenni, még kicsi vagyok, de mikor nagy leszek, már nagy leszek, akkor majd én is egy varázsló akarok lenni. Na, köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót. Ha tetszett, lájkoljátok! Köszönöm, hogy megnéztétek! Sziasztok! Kinyomtam!